akkor hölgyek és urak, indulunk egy gigantikus futásra. Igazából nem nagy az egész, mert a szaros katona, aki a maratonra futott, az is lebírta futni a 30 akárhány kilométert. Akkor mi a 16 kilométert körülbelül simán rögve fél lábon lefuttuk. Aztán majd a végén meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Sok szerencsét nekünk, hajrá! Akkor várj meg indulás előtt. Szerintem meg. Szerintem induljunk el. Akkor ez a tempó jó is lesz. Picit lassíts, mert bírom. Na, akkor arra futunk. Onnan indultunk. Lehet, hogy lesz 20 km is, nem igazán néztem meg konkrétan mennyi. Ezzel még vitatkozunk. Akkor hajrá! És megérkezünk Nagyalásonyba. Egy csöppet el vagyunk fáradva, de ahogy Zimin is látszik, kurvára bírja az iramot. Ahogy én is. Semmi gond. Kurva fárasztó. Hajrá! És megérkeztünk Vidre. Itt már nem őszinte egyikünk mosolya se. Igazából egy kicsit nagyot vállaltunk, azt hiszem. Ez a spártai katona erősebbnek tűnik nálunk. Ide le is ülhetnénk egy kicsit. Különben tovább ráz a hideg. És ez nem egy kellemes érzés. De legalább elmondhatjuk, hogy Dákáról Vidig egy tempóba 26-28 Celsius fokba átfutottunk. Olyan 7 km/h sebességgel. De ha minden jól megy, 36 perc alatt. Az jónak számít, vagy? Na mindegy. Pihenünk egy kicsit. Aztán futunk tovább. Mert messze van még Kerta. Várunk két vagyislányt. Ja, megint. Akkor indulunk is tovább. Annyit helyesítettek, hogy nem 36, hanem 46 perc alatt értünk ide. Úgyhogy egy picit lassabbak vagyunk, nem értük. Nem, gyorsabbak, mint terveztük. Gyorsabbak, mint terveztük. Lassabbak, mint mondjuk. Na mindegy, szápászkodjunk fel. Még amíg nem ér el minket a vég. Mondjuk erre a dzsungelnek rövidebb lenne. Ittam én az előbb? Nem tudom. Na mindegy, most már nem. Eddig nem adtam, most sem. Fussunk. És egy újabb pihenőt iktatunk be, mert valahonnan onnan jöttünk. Hú, de remeg a kezem. És arra kell még elmennünk. Ott a kanyar után valahol arra azokba az erdőkbe fogunk a Iszkázi falun átfutni, és amögött lesz Kerta jobb oldalon. Természetesen a célállomás a Kertai falu túlsó végén van. Csak úgy grátis. Pihenjünk. Ja, és azt elfelejtettem mondani, hogy még ennyi vízünk van, mert az Ömi mindet a magára öntötte. Ittam is belőle. Ívott is belőle. Az én vizemből, én meg alig. De még mindig nem kell. Csak lötyög. Azért sétálok mennyit. Ennyi csalás belefér. Mennyi idő van ilyenkor? Nem látom a telefonomon. 12:53. 12:53. Tehát a két hülye barom pont délbe a legnagyobb tüző meleg befut. Ég a nap melegtől a kopártig szarja. Vagy hogy is van ez? Ott a somló. Itt az Ümi. Meg én vagyok. Na szóval, megint megálltunk egy picit. Onnan futottunk. Ott egy picike kis övözike. Megpróbálok ráközelíteni.
Nem elment. Az állat megérzi a rosszat. Ott a rossz. Onnan jöttünk. Ennek az útnak a legvégén látunk meg pihenni az előtt. Arra messze voltunk. De már mindjárt megérkezünk Ertára. Itt egy állat valami van. Egy kis madár volt. Még kb. 5 kilométer és ott lesz a Mennyország. Vagy ha szerencsénk van, akkor célba érünk. Ennyi az idő. De mindegy, lényeg, hogy megérkezünk Diszkázra. Pont jön egy autó. Legközelebb akkor állunk meg, ha innivalót találunk. Reméljünk, hogy lesz. Már igen, csak fogytán az erőnk, de azt mondják, a remény hal meg utoljára. És megérkeztünk a tűzcsaphoz. Tűzcsaphoz, vízcsaphoz. Így a. Hideg? Meg nedves is, mi? Egyetlen? Jaj, de jó! Kiesik, mert sose érünk ott. Na Zümi, ne így áll annyit, induljunk el. Ismét van víz. Mennyi ez? 2 deci? 5? Fél liter. Mindegy sor. Ja. Fél liter vízzel ketten idáig eljutottunk. Van egy szál se. Még felhők is jöttek. Futni kéne, nem? Így van. Hát akkor fussunk. Jaj, Istenem. Nem messze, van már. Pár kilométer, 5, 4. És elhagyjuk Iszkát. Ne állj meg, Zümi. Kifantuk. Videóztál? Hát. Egy Nem bírja a mazsola. Macska Jancsi kell fáradni. És ott van Kerta. Ott van Kerta. Csak az a szívás, hogy az én nagyanyám meg ott lakik valahol arra. Arráig még el kell futni. Onnan. Úgyhogy Zümi, gyerünk. Megint megissza a vizemet. Persze, hagytam meg. Ilyen a világom. És megérkeztünk Kerta faluba. Kerta City célállomás. Már csak a falu túlsó végéig kell eljutni. Ugyanis ott fogunk egyet enni, inni, aludni. Meg amit ilyenkor a szervezet megkíván. Érkezés a célhoz. Már várnak bennünket. Jókolom. Hát szia, mama. Jókolom. Nem fáradtál, ahogy vártál? Csalok. Tudom, mondom, már csak nem vezem föl. Jaj. Mondom, már nem igaz. Mennyi idő alatt értünk ide, nézd meg, Tomi. Játékban hint. Jaj.
Mondom, hogy nem igaz. 49. Tehát 2 óra és 3 perc alatt ide értünk. Úgyhogy a végén már gyakrabban meg kellett állnunk egyet De hát pihenni. nem annyi vizet kell vinni. Hát Kiszkádon feltöltöttük. Úgyhogy, de amúgy meg nem volt gond, mert nem szomjas voltam, mert öntöttük magunkra. Illetve az Ümi öntötte magára, mert én nekem nem kellett. Ja. Szóval Egyetlen passzat. cél teljesítve. Feküdjön a rossa. Feküdjön, aki fáradt. Mi még kifutunk egyet a Majorba. Jó. Most értem, ezt mikor mondtam, akkor a kis paradicsomlevast meg szeretik. Igen. Nagyon jó. Szia, Joker. Ő volt az, aki eljött értünk. És most a hang is benne. Aha. És indulás hazafelé. Jaj! Kocsival végre. Már fáj a térdem. Na szóval innen indultunk. Önelégül tartalmatlan. Város előtt. És ott van, hogy nem értem, hogy... Maditra! Nem számít. Nem hiszem el. Hát nem normális. Kamerázok, most nem tudok figyelni kétfelé. 19 egész. Hát inkább 20 kilométer, mert nem pontosan induláskor nulláztam le. Jó van, 20 kilométert mentünk, 2 óra és 3 perc alatt. Azért királyok vagyunk, nem? Sziasztok! Legközelebb a Balatonra megyünk. Nem biztos.